Most beszéljünk egy kicsit a döntésről. Egy jó pár évvel ezelőtt egy kora délutáni órában, mikor egy cégnél dolgoztam, értékesítőként egy autóval, egy telefonnal a kezemben, valahol a Duna partján megálltam, és elkezdtem gondolkodni azon, hogy ez lesz az én életem. Így fogom végigélni az egész életemet, hogy autóba ülök, és cégről cégre járok, és hát gyakorlatilag nem látom se felnevelkedni a gyerekeimet, se nem élem az életemet, mert este, amikor hazamegyek, akkor már nincs igazán kedvem hozzá, semmihez sem, mert fáradt vagyok, mert egész nap vezettem, mert egész nap tárgyaltam, egész nap emberekkel voltam, és akkor rájöttem arra, hogy hát alapvetően ezt én választottam magamnak. Gyorsan akartam egy olyan állást magamnak, ahol valami olyan dolgot tudok tenni, amit szeretek. És ekkor még nem tudtam tudatosan, de alapvetően az volt ez a dolog, hogy az emberekkel tudjak foglalkozni. Emberek közelében legyek, társalogjak emberekkel, kommunikációban maradjak az emberekkel, és ez vitt előre, ez hajtott engem. Azonban nem voltam megelégedve azzal, hogy az állandó jellegű munkánál alig vártam már, hogy péntek este legyen, és vagy péntek délután, és hogy vége legyen a hétnek, és jöjjön a szombat és vasárnap. Ez azért volt, most már utólag látom, mert nem igazán jó célon dolgoztam, nem azon az igazán jó célon, ami hajtott volna, és nem a saját célomon dolgoztam, hanem egy másik személy, vagy egy másik cégnek a célján. Azóta sok minden változott. Akkor ott a Dunaparton eldöntöttem, hogy önálló vállalkozásom lesz, mégpedig olyan vállalkozásom, ahol emberek százezreinek tudok segíteni, akkor még egészen nem volt kristálytiszta, hogy éppen miben, de tudtam, hogy ez az én fő célom, hogy emberek százezreihez tudjak szólni, százezreinek tudjam elmondani azt, hogy hogyan és miként lehet egy igazán szabad életet élni. Érdekes, mert a gondolatok dolgok. Először kigondoljuk, majd érzelmi vonal indul belülről bennünk a gondolatainkkal kapcsolatban, és miután ez az érzelmi vonal elindul, utána nagyon érdekes, mert cselekvéssé válik az egész, és ezáltal megvalósul a jelenünkben az, amit a múltunkban gondoltunk. Nagyon figyeljünk rá oda, hogy hogyan gondolkodunk. Akkor ott az a gondolat nekem megváltoztatta az életemet, és hát az élethez való hozzáállásomat. Sok minden történt azóta. Kiszálltam egy házasságból 20 év után, a gyerekeim közben felnőttek, 25, illetve 23 évesek, azóta újra nősültem, a mostani feleségemmel, akivel együtt élek, gyönyörűen kreáljuk az életünket, és így nagyon-nagyon jó jövőképünk van, és közösen megyünk előre, és ez mind-mind bent volt a fejemben. Bent volt a fejemben az, hogy egy olyan társal együtt legyek, vagy együtt éljek, akivel igazi közös célokat tudunk megvalósítani. Bent volt a fejemben az, hogy jó legyen a kapcsolatom a szüleimmel és a gyermekeimmel. És bent volt a fejemben az is, hogy igazán szabad életet élhessek egy olyan vállalkozásban, amit én teremtek magamnak. Aztán azóta eltelt körülbelül 10 év, és jelen pillanatban azt az életet élem, amit akkor ott a Dunaparton elgondoltam. Ezért javaslom neked is, hogy legyen elegendő időd arra, hogy kicsit álmodozol a jövőddel kapcsolatban, azért, mert az álmaidból lesznek érzések, és az érzések fognak segíteni neked döntéseket hozni, és a döntéseid fogják a cselekedeteidet elindítani, amikből lesznek a jelenből a jövőt felé mutató különböző dolgok az életedbe. Meg fognak jelenni, ott lesznek az életedbe azok a dolgok, amik a döntéseid után jönnek. Szoktam vala mondani, hogy egy embert onnan lehet igazán megnézni, hogy jó helyen van-e az életében, hogy meg kell nézni, hogy hogy megy az élete. Ha nem megy jól, akkor nem döntött, akkor bent van egy talánban, valaki esetlegesen hátulról súg neki, hogy nem kéne döntenie, akár egy családtag, vagy egyszerűen csak nem meri elengedni a biztos kicsit, a bizonytalan sokkal nagyobb, sokkal jobbért. Nagyon sokan vagyunk így. Én is így voltam az életemben, és azért gondoltam, hogy most ebben a podcastban ezt osztom meg veletek, mert biztos nektek is vannak ezzel kapcsolatban a jelen életetekre való felismeréseitek. Úgyhogy gondolkodjatok el ezen az egészen, és gondoljátok el,
hogy hogyan tudjátok ezt megváltoztatni. Köszönöm, hamarosan újra fogok érkezni. Sziasztok!